Mr. Gyöngyös, President of the Shri Chinmoy Association in Hungary. János a Magyarországi Shri Chinmoy Alapítvány elnöke. István Börszik, Deputy Mayor of Gyöngyös. Bozsik István, Gyöngyös város alpolgármestere. Sándor Fulop, he is not here because he is not feeling well today, the founder of the association in Hungary. Fülöp Sándor az alapítvány alapítója, aki sajnos ma nem tudott eljönni betegsége miatt. And Kinga, organizer of this big event. És Csornai Kinga, aki a mai rendezvényeknek a szervezője. First of all, I would like to thank you profoundly for inviting me to this spiritual gathering. Először is őszintén szeretném megköszönni, hogy meghívtak engem erre a mai spirituális találkozóra. Shri Chinmoy is not an ordinary, he was not an ordinary human being. He was, I can call him a superhuman. Shri Chinmoy nem volt egy hétköznapi ember, őt ember felettinek is lehetne nevezni. His abilities were not ordinary. He has fantastic talent for painting. You can see some of them here. Több olyan képessége volt, ami nem hétköznapi. Láthatjuk itt a festményeit, amiből nagyon sokat, több százezret alkotott. He had made, I don't know, millions of poetry. He has written a lot of poetry. Több tízezer verset írt. He was a great sportsman. Egy nagyszerű sportoló volt. And of course he was highly spiritual. És természetesen ő nagyon előre haladott a spiritualitásban. Finding people with such a versatile talent is not easy in this world. Ebben a világban egy ilyen sokoldalú tehetséggel megáldott embert találni, ez nem egy egyszerű dolog. I remember when I was in Mongolia a few years ago, in 2005 and 2006, we organized a marathon named after Shri Chinmoy. Emlékszem, amikor 2005-2006-ban ezelőtti kiküldetésemben Mongóliában dolgoztam, és ott egy maratont szerveztünk a Shri Chinmoy szervezettel együtt. And I am so happy that the Shri Chinmoy Association in Hungary is doing a great job by periodically organizing such gatherings. És nagyon örülök, hogy itt Magyarországon is ez a Shri Chinmoy szervezet, ez ilyen nagyszerűen teljesíti feladatát azzal, hogy időről időre ilyen spirituális összejöveteleket szerveznek. So I would like to congratulate Gyöngyös and Kinga for this great job they are doing. Szeretnék ezért gratulálni Jánosnak és Kingának ezért a nagyszerű munkáért, amit végeznek. And since I'll be speaking later on the issue, I would like to take more time at this stage. És mivel, hogy később még én fogok egy beszédet tartani, ezért most nem is töltenék több időt ezzel. But I'm delighted to see large number of people today, and I would like to thank all of you for your presence on this occasion. De nagyon örülök, hogy ilyen sokan ma eljöttek, és nagyon örülök az önök jelenlétének ezen az alkalmon. And I believe this exhibition has traveled in many cities in Hungary. Egész biztos vagyok benne, hogy ez a kiállítás nagyon sok városban járt, bár Magyarországon. As also in many cities of the world. És ugyanúgy a világ sok városában is. Including New York, Paris, Toronto, London, Sydney. Beleértve New Yorkot, Párizs, London, Toronto, Sydney. So I wish you all the best, and once again thank the President and Kinga for organizing this function, and then I will speak to you later on once this inaugural function is over. A legjobbakat kívánom, tehát még egyszer mindannyiuknak köszönöm szépen, Kingának és Jánosnak, minden szervezőnek, és szeretném ezzel megnyitni a kiállítást. Köszönöm szépen.
First of all, I would like to thank you profoundly for coming in such a large number for this talk. Legelőször is őszintén szeretném megköszönni, hogy ilyen sokan eljöttek erre az előadásra. I would like to begin with a small prayer from the Vedic writings. Egy kis imával szeretnék kezdeni a Védákból. Sarve bhavanti sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani paschyantu, ma kaschit dukh bhag bhavet. Sarve bhavantu sukhina, let everybody be happy. Legyen mindenki boldog. Let everybody be healthy. Legyen mindenki egészséges. Let everybody be humble and good human being. Humble and good human being. Legyen mindenki alázatos és jó ember. And let there be no pain anywhere in this world. És ne legyen fájdalom sehol ezen a világon. Now we will discuss about a thing which is called Atma Tattva in Sanskrit. Atma Tattva, to discover one's own self. Most arról fogunk beszélni, amit a szanszkritban Atma Tattvának hívnak, önmagunk felfedezéséről. I would request you, if you have any questions, please, we will have enough time at the end. I will be very happy to answer some of those questions to the best of my ability. Nagyon sok időnk lesz a végén, hogyha lesz kérdés, nagyon-nagyon nagy örömmel válaszolnék kérdésekre is. Now when you go to a market, you buy a cellular phone or you buy a computer, what do you do to begin with? Elmész egy boltba, és veszel egy mobiltelefont, vagy egy számítógépet. Mi az első dolog, amit tenni fogsz? You come with a brochure with it, which gives you instructions how to operate, what are the ingredients, how it functions, how you feed information, how you retrieve information. Az első dolog az, hogy kapsz egy kis füzetkét, amiben el van magyarázva, hogy hogyan működik, mik az alkatrészei, mik a lényeges funkciói, és hogyan kell használatba venni. When you buy a new computer, you try to understand how it functions, what are its ingredients. Hogyha egy új számítógéped van, először is próbálod megérteni, hogy hogyan működik, mik az alkatrészei, a tartozékai. Do we ever think what are our components? What constitutes us? Do we ever think about it? Gondolunk-e mi valaha is arra, hogy mik a mi összetevőink, hogy miből áll össze a mi lényünk? I think human being is the most magnificent creation of the God. Az emberi lény, úgy gondolom, hogy Istennek a legnagyszerűbb teremtménye. It is our duty to the Creator that we should find out who we are, what is in myself, how my body functions, how my system functions. A Teremtő felé ez egy kötelességünk, hogy rájöjjünk, hogy mik az alkotóelemeink, és hogy a mi rendszerünk az hogyan működik. Come. Now I will ask this young lady, what is this? Megkérdezem, My hand. Okay. hogy mi ez a kezed? What is this? Mi ez? My face. My face. Az What is this? My body. My body. a testem. Okay. Now she's saying that this is my hand, my face, my body. You know, my in English means a possessive pronoun. This is my microphone, this is my chair, this is my table. This is not me, this is my table, this is my microphone, this is my hand. Mindenre azt mondjuk, hogy ez az én arcom, az én kezem, az én testem, ez az én mikrofonom, ez az én asztalom. Ezt használjuk, ezt a kifejezést folyamatosan, hogy az enyém, ez nem én vagyok, hanem az enyém. So if you say this is my body,
Whom does it belong to? Ha azt mondjuk, ez az én testem, kiéhez a test? This body is not me. It is my body. Ez a test nem én vagyok, ez az én testem. I think in Hungarian it means the same thing. Hogy azt kérdezi, hogy magyarul ez ugyanúgy van. Igen, magyarul is ez ugyanúgy van. So somebody is the owner of this body. Because it belongs to somebody. It's mine, it's not me. Valaki a tulajdonosa ennek a testnek, ez nem én vagyok, hanem ez az enyém. Now think when a person dies, the body stage, something goes out of the body and the body becomes useless. Képzeljük el, hogy valaki meghal, a test mozdulatlan, valaki eltávozik ebből a testből, a test ezután használhatatlan marad. So what is it which goes out? Mi ez, ami eltávozik? We'll come back to that little later, but let me go step by step. Kicsit még majd visszatérünk erre, de haladjak lépésről lépésre. You see, as per the Vedic writings, the body is made of 5 elements, 5 basic elements. A Véda 5 elemről beszél, amik a testnek az alkotó elemei. And so is the nature. És ugyanúgy a természetnek is az alkotó elemei. Those elements are ether, air, fire, az éter, a levegő, a tűz, water, a víz, and earth. És a föld. These 5 elements constitute everything in this universe. Ebből az 5 elemből minden ebben a világegyetemben összeáll. This body is also made of these 5 elements. Once a person dies, this body returns back to those 5 elements. Ez a test is ebből az 5 elemből áll össze. Ha ez a test meghal, ez a test ebbe az 5 elembe tér vissza. You might have seen in your own garden a tree which dies. The leaves fall, it dries up, the water goes, the leaves go into the earth, the air is gone, everything disappears in the nature. Talán láttatok már egy fát a kertben, ahogy meghal, a víz eltávozik belőle, a levegő is, a föld visszatér a földbe. The body of which we are always proud, we try to decorate it very properly and appear in a very nice way. I put on my tie and suit, and is the weakest part of the human system. Tulajdonképpen az emberi rendszernek a test a leggyengébb lánc ebben a rendszerben, ami a test, amire olyan büszkék vagyunk, hogy olyan szépen felöltözünk nyakkendőbe és öltöny, és így tovább kidekoráljuk szépen. Ez az egyik leggyengébb láncszem ebben a dologban. The body is controlled by 5 senses of action and 5 senses of perception. 5 senses of action, 5 senses of perception. 5 a cselekvés 5 érzéke, és a felfogásnak az 5 érzéke. Ez a test ezen keresztül van kapcsolatban a környezetével. Imagine a person who cannot hear, cannot see, cannot smell, cannot eat, cannot touch. What is that? What is the body? Képzelj el egy olyan embert, aki nem lát, nem hall, nem tud enni, nem tud szagolni, és nem tud tapintani sem. The body becomes like vegetable. A test az mint egy növény, egy zöldség, olyanná válik. If we use even one of the 5 senses, what happens? We become crippled, Ha az 5 érzékből csak egy is elhagy minket, mi történik? Az így nagyon szörnyű állapot. So the body is controlled by these 10 senses, 5 of action, 5 of perception. A testet ez a 10 érzék irányítja,
a felfogásnak az 5 érzéke és a cselekvésnek az 5 érzéke. But senses are again very weak. Ezek az érzékelések, ezek megint csak nagyon gyengék. You are all sitting trying to hear my words, but unless your mind is with your ears, you will not listen to me. Ti mind azért ültök itt, hogy meghallgassátok a beszédemet, de hogyha az elme nem tart a fületekkel, akkor nem fogjátok érteni, hogy mit mondok. For any of your sense to function, the mind has to be with the sense, otherwise it will not function. Bármelyik érzékszerv működéséhez az elmének az érzékszervvel kell tartania, különben nem fog működni az az érzékelés. There are hundreds of things in this room. You won't see them unless your eyes and your mind is there. Több 100 dolog van ebben a teremben, de nem fogod látni őket, hogyha az értelmed az nem gyakorolja az érzékelésüket. So each one of our sense is controlled by the mind. Minden egyes érzék az elme által van uralva. Without mind, no sense will work. Az elme nélkül az egyik érzékszer sem fog működni. But sometimes sense can also take the mind with it. That's a different thing. That's a struggle between the sense and the mind. Néha az is megtörténik, hogy az érzékszer viszi magával az elmét, az értelmet. Ez ilyenkor létrejöhet egy küzdelem az érzék és az elme között. But the mind basically controls all the senses. De alapvetően egyébként az elme tartja ellenőrzése alatt az érzékszerveket. But you see, mind is the most volatile part of human system. De az elme a volatile, fluctuating, moving. A legkiszámíthatatlanabb, a legmozgékonyabb tagja az emberi rendszernek. Even for a millisecond it is not static. It slips, it goes here, there, New York, London, Paris, Budapest, Delhi. Egy pillanatra sem tud megnyugodni az elme. Ide-oda rohangál, most New Yorkban van, aztán Párizsban, Londonban, és így tovább. In a fraction of a second you think about your home, your child, your husband, your wife, your friend, something else. It moves. A másodperc töredéke alatt az otthonunkra gondolunk, aztán a gyerekünkre, aztán a felségünkre, és így tovább. Folyamatos mozgásban van. So the mind is very volatile. Very, very volatile. Az elme az nagyon mozgékony, nagyon kiszámíthatatlan. It's like waves in the ocean. You see the ocean? The waves are constantly coming. You go to Balaton Lake, constantly going. Mind is also constantly. Olyan, mint az óceánnak vagy a Balatonnak a hullámai, folyamatosan megy. So we said the body is the weakest part of the human system. Body is controlled by senses. Senses by mind. A test a leggyöngébb tagja az emberi rendszernek. A testet az elme irányítja, az testet az érzékszervek irányítják, az érzékszerveket pedig az elme. How do you control your mind? Hogyan tartod ellenőrzés alatt az elmédet? There is one element which is called intellect. Van egy elem, amit úgy hívunk, az intellektus. Which is above mind, which tries to control the mind. Ez egy olyan rész, vagy egy olyan egység, ami próbálja ellenőrzés alatt tartani az értelmet. Like you want to eat wonderful sweets, but your intellect will say, no, this is not good for your health, don't do it. A nagyszerű édességet akarsz enni, de az intellektus azt mondja, hogy ne egyél, mert az nem jó az egészségednek. You are angry with somebody and you want to slap him, but your intellect will say, no, don't do it, it's not good. Valakire mérges vagy, fel akarod pofozni, az intellektus azt mondja, ne tedd meg, ez nem jó dolog.
So the intellect tries to control your mind, Az intellektus próbálja ellenőrzés alatt tartani az értelmet. It sometimes succeeds, sometimes fails. Néha sikerrel jár, néha nem jár sikerrel. But intellect is superior to mind. De az intellektus fölötte áll az elmének. Now I want to, on this sequence, do you agree with me? This is not philosophy, this is not religion, this is science. I'm talking about pure science. Ezt így, hogy sorba előtt adtam, ebbe egyetértünk? Ez nem, most nem vallásról beszéltem, ez tudomány. Ebbe egyetértünk? I think you can feel it yourself, how your body functions. Azt hiszem, ezt magunk is érezhetjük, hogy hogyan működik a testünk. So I want to bring an analogy. The body is huge, gross. Akarok hozni egy példát. A test az egy nagy darab, egy tömegszerű valami. Senses are comparatively very small. Az érzékek azok összehasonlítva nagyon kicsik. The mind, you don't even know where it exists. You can't see it, can't touch it, can't, hear it. Az elméről még csak azt sem tudod megmondani, hogy hol létezik, nem tudod megfogni, nem hallod, nem tudod megtapintani. And intellect is, you also don't know where it exists. It's not visible, it's not sensible. Az intellektus pedig szintén még csak fel sem lehet fogni. So the more subtle the things become, the more powerful they become. Minél finomabb egy létező dolog, annál erőteljesebb. This is the power of the invisible. Ez a láthatatlannak az ereje. So don't be scared by the huge things. The more subtle they are, the more powerful they are. Ne a nagy dolgoktól féljetek, minél finomabb valami, annál erőteljesebb az. Now you see, when you die, the senses remain in the body, the mind also remains, the intellect also remains, it doesn't go. What goes out of the body? Amikor meghalunk, az elme a testtel marad, az intellektus a testtel marad, az érzékszervek, az érzékelés a testtel marad. Mi az, ami elhagyja a testet? There is still more subtle than mind and intellect in our body. Van valami, ami még finomabb, még az elménél és az intellektusnál is egy még finomabb létező dolog. Because we still say it is my mind. We don't say it is mind is me, no. We say my mind. Még mindig azt a kifejezést használjuk ezen a ponton, hogy az én elmém. Nem azt mondjuk, hogy én vagyok az elme, vagy az én intellektusom. Tehát ez még mindig csak valami, ami hozzánk tartozik, ami nem mi vagyunk. So we have to find out what the I is. I, which everything belongs to that I. Tehát ki kéne találnunk, hogy mi az én, mi az, ami az én fogalmába beletartozik. Now, as per the Vedic writings, if you follow the same sequence, that I is human soul. A védák alapján, hogyha ezt a teóriát követjük, és ezt a sorozatot, akkor az én, az emberi lélek, ez a következő lépcső. It is the most subtle. You don't feel what it is, where it is, how it is. There's nothing you can feel about it. Ez a legfinomabb, ezt nem tudod semmilyen módon érzékelni, vagy felfogni, hogy ez hol van, és hogyan néz ki, vagy milyen. But we will talk about that little later. De erről egy kicsit később fogunk beszélni még. Let me talk about, we are analyzing the body, we are analyzing the self. Let me talk about one more important aspect of the body. A testnek még egy fontos aspektusáról kellene beszélnünk. This aspect is called pran. Ezt az aspektust, I don't know how to translate in English. I don't know how to translate that in English, but I will explain to you what it is. Nem tudja, hogy angolra hogy kell ezt lefordítani, de ő elmagyarázza, hogy mi ez a prana. It's like our breath. We breathe in, breath out. That is pran. Olyasmi, mint a lélegzetünk, ahogy be és kilélegzünk. Now, pran,
exists again in 5 forms in the body. A prána 5 féle formában létezik a testen belül. Prana actually provides consciousness to the body. It makes you, it's like the electricity which provides power to the computer or to this microphone. Same way the prana is like electricity in the body which provides consciousness to the body. A prán adja a test tudatot, a testnek a tudatát, olyan, mint a számítógép számára az elektromos áram. Ha bedugod, akkor átadja az elektromos áram. This is a medical science. This is all medical science, biological science. There's nothing Most az orvostudományról spiritual. beszélünk, ez még mindig nem egy spirituális téma. The 5 type of prans which have been described. The first one is the main pran, which is in this part of the body. You breath in and breath out. You feel it all the time. Az 5 féle pránaból az első az, amelyik ezen a részen található, ez a belégzéssel és a kilégzéssel kapcsolatos prána. The second pran is called saman pran. A második pránát úgy hívják, hogy saman prán. It helps you to take the food, water, everything inside your stomach and helps in the digestive process. Segít, hogy felszívódjon az étel, és eljusson a megfelelő helyre az emésztésen keresztül a gyomor. The third pran is called apan pran. A harmadik az apan prán. Apan pran. Apan prana. Now, apan pran is in the lower part of the body, which helps you to evacuate your waste from the body. Ez a test alsó részén létezik, ez ami az ürítéssel kapcsolatos, tehát hogy az elhasznált anyagok kijussanak a testből. It is also the pran which keeps your sexual organs in order. Ez az a prána, ami a nemi szerveket is rendben tartja. Then there is a fourth pran called Vyan pran. A negyedik, Vyan prán. It exists in every small particle or cell of your body, every small part of your body. Ez a tested minden apró részében, minden sejtedben megtalálható. You ask somebody who doesn't have consciousness in one of his fingers, means his pran of that part is gone, it's not functioning there properly. Ha valaki nem érzékeli például a mutatójának a végét, az azt jelenti, hogy itt nem található meg ez a prána, ez ott nem működik jól. Sometimes you feel numb, you don't feel sensitivity in some part of the body. It means that Vyan pran is not functioning properly there. Hogyha elzsibbad egy testrészed, az azt jelenti, hogy ez a Vyan prána ez nem működik jól ott, akkor ez egy ilyen blokk van benne. And then there is a fifth pran. Az ötödik. Fifth pran. Now the fifth pran is called Udan pran. Udan prána. This is the pran which takes your soul and certain other things out of the body when a person dies. Ez az a prána, ami hogyha meghal az ember, ez viszi tovább a lelket, ez viszi el a lelket a testből. So these 5 pranas are the energy in the body. In fact, there are some 5 sub-pranas as well, but I will not go into those right now. Tehát ez az 5 fajta prána, ez működteti a testet, ez létezik a testben. Van még 5 ez alá rendelt prána is, de ezekre most nem térek ki. So this is what we were talking about, the manual of the body. We are talking about manual of a cell phone. I'm giving you some manual of the body. Ez a testnek a kézikönyve, ugye, ahogy adnak mobiltelefonhoz is ilyen használt utasítás. So if you think about the body, now you know a little bit what the body is, how it works. Ha a testről beszélünk, most már egy kicsit értjük, hogy hogyan működik ez a test. Now the basis of all these what we discussed is soul. Without soul, none of these can function in the body. Mindezeknek, amiről beszéltünk, az alapja a lélek. A lélek nélkül ezek közül egyik sem működőképes a testben.
The soul provides the substance to prana, to mind, to intellect, to body, to senses. A lélek alkotja a lényegét a testnek, az érzéknek, az elmének és a pránának, a testnek. In India, when somebody dies, we call him that he has left his body. That's what we say in India. Indiában úgy mondjuk, amikor valaki meghal, hogy elhagyta a testét. So the person doesn't die. The person is alive. He just left his body. Az ember nem halt meg, ez az ember csak elhagyta a testét. Now people say that no, there is no soul. There is nothing like soul. The body is biological. What I am saying is all nonsense. Az emberek azt mondják, hogy nincs lélek. Tehát a test az csak egy biológiai együttműködés, és amit eddig én mondtam, az nonsense, egy értelmetlenség. I want to ask them, when a person dies, all your components of the body, they become inactive and body cannot sustain even for a few hours. Akkor az történik, hogy a testnek ezek az alkotó részei még csak néhány órára sem működőképesek tovább. And I also explained to you that the more subtle a thing becomes, the more powerful it is. És arról is volt szó, hogy minél finomabb egy alkotóelem, annál erősebb, erőteljesebb. And we have already seen the mind is very subtle, and more subtle is soul, which sustains the body. So this is a scientific truth that soul does exist in the body. Láttuk, hogy mennyire finom létezése van az elmének, hogy mennyire megfoghatatlan, és ennél még finomabb a lélek. A léleknek a létezése az egy biológiailag igazolt tény. You construct a big, beautiful building. You see this is a huge, nice, beautiful building. Don't we see it? Hogy ha építettünk egy ilyen nagy, szép épületet, nem látjuk ezt az épületet? But we never talk about the foundation. This building stands on what? Soha nem beszélünk az alapjáról, arról, amire ez az egész épület föl van építve. Foundation is hidden. If it is not hidden, it is not foundation. Tulajdonképpen az alap az rejtve is van, hogyha nincs elrejtve, akkor ez nem egy alap. Similarly, the soul is the foundation of our body. Ugyanígy a lélek, a testnek az alapzata. If soul is visible, it's no foundation. It has to be invisible. Ha a lélek az látható, akkor ez nem egy alap. Ennek láthatatlannak kell lennie. You see a tree, huge tree, the roots are hidden. It stands on those roots. Látsz egy nagy fát, és a gyökerei pedig rejtve vannak. Ezek a gyökerek azok, amik megerősítik ezt a fát. On the same analogy, it is absolutely right to come to a conclusion that soul is the foundation of human body, human system. Ugyanúgy analóg módon ez abszolút elfogadható, hogy ugyanígy a lélek legyen az, ami az alapja a testnek. Now there are many writings on soul in Vedic writings. Many, of course, Bhagavad Gita is one of the more precise, but there are a lot of writings in Upanishads, a lot of writings in Bhagavatam. I will quote one or two from there. Nagyon-nagyon, a Védákban nagyon-nagyon sok írás van a lélekről, és az Upanishadokban is. A Bhagavad Gita is egy ilyen, az így nagyon konkrét dolog, és ugyanígy a Srimad Bhagavatamban is. Most egyet idéznék. There is one beautiful example given in Bhagavad Gita, which is Vansasi jirnani yatha vihai navani nragrahani naroparani tatha sarirani vihai jirnani anyati sahani navani dehi.
Ez egy nagyon szép idézet a Bhagavad This is Gítából. Sanskrit version. It means that when your clothes become old, you throw them away and put on new clothes. Amikor a ruháid már sokat használtad, akkor elteszed őket, és új ruhát veszel fel. Same way, when your body becomes useless, the soul throws that body and takes a new body. Ugyanígy a test, amikor már használhatatlanná válik, akkor ez a lélek eldobja azt, és egy új testet vesz, ölt. In Bhagavad Gita also stated that soul is beyond death and birth. There is no death, no birth and no death of the soul. A Bhagavad Gita azt is mondja, hogy a lélek az születés és halál nélküli, az olyan, amit nem érint, se a születés, se a halál. Because only the material things can be destroyed, not spiritual things, not non-material things. Csak az anyagi dolgokat lehet tönkretenni, csak azok, amik tönkre mennek, nem a spirituális, nem anyagi dolgok. All material things, all this which you see physically, they are all subject to destruction. The life may vary, but they will be destroyed. Minden egyes ilyen fizikai tárgy, amit láttok itt körbe, az asztaltaitől, vagy a virág, minden ki van téve az elpusztulásnak. But the things which do not exist physically, they are not subject to that law of destruction. Azok a dolgok, amelyeknek viszont nincsen fizikai létezése, azok nincsenek kitéve a pusztulásnak. So soul is beyond destruction, beyond birth. It always exists. Only the body changes. Túl van a pusztuláson, és nem is születik meg. Ezeken felüláll, ez mindig is létezett és létezik. In fact, there is one sloka which says that soul it cannot be cut to pieces, it cannot be burnt by fire, it cannot be dried by air, it cannot be made wet by water. Van egy olyan vers is, amelyik azt mondja, hogy a lelket a tűz meg nem égetheti, a szél ki nem száríthatja, nem lehet felvágni darabokra, a lélek az nincs kitéve ezeknek a hatásoknak. And by now maybe you believe that is a soul which is existing in our body. If not, doesn't matter, we'll proceed further. Mostanra talán elhiszitek nekem, hogy a lélek az valami olyan, ami a testem belül létezik. Ha valaki nem hitt el, nem nagy baj, akkor is megyünk tovább ezzel az előadással. Now what are the three states of the body which we must also understand? Mi a testnek a három állapota? Rather three states of life, not body, I would say. Three states of life. Az inkább beszéljünk az életnek a három fázisáról, inkább nem a testnek a három szakaszáról. Now we are all here, we understand each other, we talk. This is called the waking state of life. Most itt vagyunk, mindenki figyel, vagy én beszélek, és mindenki tudatos, ez a felébredett állapota az életnek. After a few hours you will go back home, have your dinner and you will sleep and you will dream. Néhány óra múlva hazamegyünk, megvacsorázunk, és azután később lefekszünk, és álmodni fogunk. So you will be in a dream state of life. That is also a real life when you are in the dream. Az életnek az álom szakaszában lépünk akkor. Ez is egy valódi szakasza az életnek, amikor álmodunk. You are actor there, you are a player there. Ott szereplő vagy, ott te játszol. And as long as the dream lasts, you feel this is the world. És amíg ez az álom tart, addig azt érzed a világnak. But when you wake up, then you realize, no, it was only a dream. Amikor felébredsz, akkor pedig azt mondod, hogy ó, nem, ez nem a valóság volt, ez csak egy álom volt. Then there is a third state. Third state. Van egy harmadik állapot is. Tehát van egy harmadik állapot is.
When you are deep sleep, no dreams, you are like a dead person. Whatever happens outside, nothing exists for you. Amikor nagyon mélyen alszol, akkor nincsenek álmok, teljesen olyan vagy, mint egy halott ember, megszűnt az érzékelésed teljesen. The world doesn't exist for you that time. A világ akkor nem létezik számodra. There's no world, no you, no me, no talk, nothing, no building, no father, no mother, nothing exists. Nincs világ, nincsenek hozzátartozóid, apukád, anyukád, semmi. But that is also part of life. De ez is része az életnek, ez is az élet. But when you wake up, you felt I had a wonderful sleep. How do you know that? De amikor felébredsz, akkor azt mondod, milyen jól aludtam. Hogy tudhatod azt? Because you were not listening, you were not touching, you were not hearing. How do you know that you had a wonderful sleep? Nem hallgattál, nem érintettél meg semmit, nem éreztél ízeket, akkor hogyan mondhatod, hogy nagyon jól aludtál? Who gave you that message? Where does that message come from? Ki küldi azt az üzenetet? Honnan származik ez az üzenet? It is the human soul which is always awake, which gives you this message when you get up from a deep sleep, that yes, you had a good sleep. Ez a lélek, ami teljesen ébren van az alvásunk során, és ez adja ezt az üzenetet, hogy milyen jól aludtál. And these three phases of life exist for every one of us, perhaps every day. És ez a három életszakasz, ez mindannyiunk számára létezik, még úgy is, hogy ez minden nap lezajlik. Then there is another fact of the human body. Van még egy tény az emberi testtel kapcsolatban, which modern science also recognize. Amit a modern tudomány szintén elismer, vagy ismer. That the body is constantly changing. It is not the same Gauri Shankar Gupta which was 5 minutes ago. It has changed. Inside there is a biological change. Hogy a test az folyamatosan változik. Ez a test, ez nem ugyanaz a Gauri Shankar Gupta, aki 5 perccel ezelőtt volt. Each one of us changes. When we were child, we were a different person. When you were youth, you were a different person. When you grow 50 years old, you are a different person. When you grow 70, you are a different person. Mindannyian nagyon sokat változunk, amikor gyerekek voltunk, mások voltunk, akkor 10 évesek lettünk, megint mások voltunk, 17 évesen megint teljesen másmilyenek voltunk, és most is másmilyenek vagyunk. The biologist will tell you that a few million cells die every day and few million are created every day. A biológus azt fogja mondani neked, hogy néhány millió sejt meghal minden nap, és néhány millió sejt születik is minden nap. But how do we know that body is changing? Hogy tudjuk, hogy a test változik, hogyan tudhatjuk ezt? You see, to measure the water in a river, you have to have some measurement which is static. Kell egy mérőeszköz, egy statikus valami, amivel meg tud mérni egy víznek a mélységét is. You go to Danube, you take the measurement, okay, this is 100 meters deep. Now that meter has to be static. Fogsz egy pálcát, ami nagyon fontos, hogy statikus legyen, egy merev valami, leereszted, és azt mondod, ez 100 méter mély. If the measurement of meter changes, you can't get a correct measurement of the depth of the water. Hogyha változik a mérőeszközöd, akkor nem fogsz egy megfelelő mérést tudni adni a mélységgel kapcsolatban. So if every part of our body is changing, how do we get the correct measurement? That I was a child and then I became young and then I became 50 years old and now I'm old. Ha mindig változik, minden több millió sejt kicserélődött, akkor hogyan tudsz egy megfelelő értékelést adni arról, hogy igen, most gyerek voltam, azután felnőttem, kamasz voltam, és most felnőtt vagyok. Hogyan tudod, hogyha közben folyamatosan a mérőeszköz nem volt egy statikus dolog? This measurement comes from the static part of the body which never changes, that is soul. Ez a testben lévő statikus résztől származik ez a mérés, ez a megállapítás a lélektől. So the body changes in relation to the soul. That is the relationship where you measure how old you have become, how much you have changed. A
a lélek az, ami megméri, hogy mennyivel vagy idősebb, és mennyit változtál. So now, if you feel that we can say that, okay, the soul is the eye of what I was talking about so far. Tehát most eljutottunk egy olyan pontra, azt mondhatjuk, hogy a lélek az, ami a szem, vagyis a megfigyelője ennek az egész rendszernek, amiről eddig szó volt. It means the body belongs to the soul. Ez azt jelenti, a test a lélek Senses belong to the soul. Az érzékek a léleknek az Mind belong to the soul. Az elme a léleknek az elméje. Intellect belong to the soul. Az intellektus is a lélekhez tartozik. And breath belong to the soul. És a lélegzet szintén a lélekhez tartozik. When the soul goes out, nothing sustains. Everything goes out. Ha a lélek kilép, akkor tovább nem tart fenn semmit ezektől. Now the question is, how do we realize what is soul? Can we feel it? How do we get to know about this? Következő kérdés, hogy fogjuk mi megismerni, felfogni, megvalósítani ezt a lelket? Mi egyáltalán bármiféle fogalmunk hogyan lehet a lélekről? There is an example given in many Indian scriptures that when there is a dust on the mirror, you cannot see your face properly. Van egy példa ezekben a szentírásokban, ami ez a példa azt mondja, hogy ha egy tükör az poros, koszos, akkor nem fogod jól látni az arcodat benne. So you have to keep the mirror clean so that you can see yourself properly. Like we keep the glass of the car clean so that you can see everything properly. Tisztán kell tartanod a tükröt ahhoz, hogy mindent jól lássál benne. Úgy, ahogy az autónak az ablakaiüvegeit is lemossuk. Similarly, there is a mirror inside us. Ugyanígy van bennünk egy tükör. The problem is that all our senses are looking outward. They don't look inward. The eyes look outward, the ears look outward, the smell looks outward, your hand goes out. They don't go inside. That's a big problem. Van ezzel egy probléma, hogy a szemeinkkel kifele nézünk, a füleinkkel kifele hallgatunk, az érzékeink mind kifele irányulnak, a kezeink is kifele nyúlnak, semmi se néz befelé. So the first step is that you have to divert your senses inward, at least for a while, at least for some time in a day. Az első lépés az, hogy az érzékeidet kell befelé irányítanod, legalább a nap folyamán egy kis időre. Close your eyes in a quiet place and sit down and reflect on yourself. Egy csendes helyen hunyd be a szemed, és figyelj önmagadba befelé. So that you are away from all the distractions outside. Because senses are made that way, to distract you, to take you away. Hogy távol legyünk mindenféle zavaró dologtól. Ez teljesen természetes az érzékeink számára, hogy mindenféle dolog megzavarja őket, hatalmába keríti az érzékeinket. And the second part is because the mind, as I told you, it's so slippery. It just runs away. Whatever you do, you cannot keep it in one place. So you have to practice a little bit to keep mind static, keep the senses inward, and then you will realize that there is a soul inside. A második lépés pedig az, hogy volt róla szó, hogy az elme mennyire mozgékony, hogy állandóan fut, így folyamatos mozgásban van, hogy megtanítsuk ezt az értelmet egy kicsit lelassítani, és szintén befelé figyelni, hogy a lélek. We have been talking about. Yes. We have been talking about a lot of 5 things. There's one more 5 things which I will tell you. Nagyon sok 5 részből álló dologról volt szó, most lenne még egy ilyen 5-ös. We started with 5 basic elements which constitute the universe and the body, with 5 senses of action, 5 perception, and then 5 pranas. Volt szó az 5 alkotóeleméről a testnek és a világegyetemnek,
volt szó az érzékelésnek az 5 szervéről, a cselekvésnek az 5 szervéről, az 5-féle pránáról volt szó, és van még egy 5-ösünk. Similarly, there are 5 basic human weaknesses. Van ugyanígy 5-féle emberi gyengeség. Which keeps us away from the soul. Ezek azok, amik a lélektől minket távol tartanak. In Sanskrit they are called Kam, Krodh, Mat, Lobh, Moh. Így hívják őket a szanszkriten. Kam is sexual desire. A kám, ez a nemi vágy. Krodh is anger. A harag. Mat is arrogance or ego. Arrogancia vagy büszkeség vagy ego. Lobh is greed. Mohóság. And Moh is attachment. És a kötődés. Now, sexual desire keeps you occupied in many things. This perfume is good, this cloth is good, this girl is good, this house is good, this holiday is on this place, it's very romantic, so this keeps you busy elsewhere. Nagyon sokféle időtöltésre ad okot. Ez a parfüm, ez jó, vagy ez a ruha, ez nagyon szép, ez a hely, ez nagyon romantikus, az a lány, ez nagyon szép. Half the part of this world runs on sexual desires, starting from your house, clothing, perfume, your makeup, your appearance, many things. A világnak a felét ez a nemi vágy tartja mozgásba, hogyan nézünk ki, milyen a lakásunk, hogyan viszonyulunk másokhoz. Then a substantial part runs on Mat, that is arrogance, power, I'm so powerful, I'm ambassador of India, you please listen to me. Aztán jön az arroganciával kapcsolatos, ez is a világnak egy nagyon nagy részét teszi ki. Én erőteljes vagyok, figyeljetek ide rám, mert én vagyok Indiának a nagykövete. I'm the Prime Minister, I'm the President. I want to become so and so. I want to become Obama. Én vagyok az elnök, vagy a miniszterelnök. Én akarok lenni Obama. So this is another, very important part, the game of power. Ego. Ez megint az egónak a játéka, ez egy nagyon fontos része az emberi játéknak, ami erről szól, hatalomról. It can reflect in many ways. Oh, I'm a millionaire, I'm a billionaire, this guy doesn't treat me well. It can reflect in many ways. Nagyon sokféle módon találkozhatunk ezzel, én egy milliómos vagyok, én milliárdos vagyok, hogy viselkednek velem, hogy így milyen nagyszerű ember vagyok. Another part is love, greed. Következő a mohóság. Okay, I have a small flat. Why not I have a big one? Oh, I should have two one in Budapest, one on Lake Balaton. Oh, why not 4? One in Paris, one in London. Van egy kis lakásom, hát ennél kéne egy nagyobb. Mi nincs kis lakásom? Mi ne lehetne 4? Egy a Balatonnál, egy Londonban, egy Párizsban. If I have a small car, why not have a Ferrari? Why not have something, aeroplane, my own jet? Van egy kis autóm, miért lenne helyett egy Ferrari, vagy egy ilyen kis magánrepülő? So this is another element which keeps us occupied. Ez megint egy olyan elem, ami tevékenyen tartja az embereket. The fourth is moh, attachment. A negyedik a ragaszkodás, a kötődés. This is my son, this is my daughter, this is my wife, this is my friend. A fiam, a lányom, a feleségem, ő az én barátom. So even a prime minister will, if son may have done something wrong, but the prime minister would like to protect him. Oh, it's my son. Leave him somehow. Még ha a miniszterelnök is valami rossz dolgot csinál, azt mondja, hogy őt védjétek meg, mert ő az én fiam. And the fifth is anger, which comes when you are not able to fulfill one of these 4 elements.
Az 5. pedig a harag. Ez akkor jön létre, ha ezek közül a 4 vágy közül egyet nem tudsz teljesíteni. If somebody is not able to get what he wants, whether it is money or power or sex, he feels angry. He feels full of fire. Ha valaki ebből a 4-ből valamit nem tud megvalósítani, akkor ébred a harag. Hogyha egy nemi vágyat nem tudsz kielni, vagy nem tudsz valamit megszerezni, amit szeretnél, akkor felébred benned a haragérzése. So these things keep us occupied all the time in this world, and therefore we have no time to think about ourselves. Ezek a dolgok tartanak minket, ezek foglalkoztatnak minket a külső világban, és ez az, amiért nem tudunk önmagunkba befelé figyelni, önmagunkra gondolni. As soon as I leave this place, I will think about, where is my son, where is my daughter, where is my house, whether my bank balance is fine, whether my car is in order. We will think about all those things. We will forget about ourselves. Ha kimegyek innen, akkor azon fog gondolni, mi van a fiammal, hol lakom, hol áll a bankszámla egyenlegem, és így tovább. But I do not mean to say that you don't, these things are not at all important. These things are important, but there is a limit to everything in life. Nem azt akarom mondani, hogy ezek nem fontos dolgok, ezek fontos dolgok, de azt akarom ezzel mondani, hogy van mindennek egy korlátja az életben. You see, I also tell that poverty is one of the greatest curse. Én is azt mondom, hogy a szegénység az egyik legnagyobb átok, ami a világot sújtja. A person should have enough to eat, enough to clothe himself, enough to live, but then there is a limit. Az embernek persze kell, hogy legyen, hogy hol tudjon lakni, kell, hogy legyen, hogy mit tudjon enni, de van egy határ ebben, egy korlát. What we say that there is a difference between need and wants. That's what economics also says. Ez gazdaságban is ismert fogalom, hogy különbség van a között, amit akarunk, és azok a között, amire valójában szükségünk van. So needs should be fulfilled, but wants and desires could be infinite. A szükségleteket ki kell elégíteni, de amit akarunk és a vágyaink azok a végtelenben érnek véget. So we have to make that distinction and then think about ourselves. Meg kell tennünk ezt a megkülönböztetést, önmagunkra kell gondolnunk, és befelé kell fordulnunk. So you see, in Indian philosophy, Indian writings, Indian science, a large part of things are dedicated to control your own self, to control your mind, to control your senses. Az indiai írásokban, az indiai tanokban, az indiai filozófiában egy nagyon nagy rész erről szól, hogyan tudjuk ellenőrzés alatt tartani a testünket, hogyan tudjuk az értelmünket az ellenőrzésünk alá vonni, és az érzékeinket, és mindezeket. Once you are able to achieve that detachment from the outside world, and you are contented with whatever happens, whatever comes, you will realize your soul and you will feel very peaceful. Hogyha egy kötődésmentességet tudsz kialakítani azzal kapcsolatban, ami körülötted történik, és elégedett tudsz lenni azzal, amit van, akkor egy nagyon nagy elégedettséget és békét nyersz. We must leave this illusion that we control things. No. El kell hagynunk azt az illúziót, hogy mi vagyunk azok, akik irányítjuk a dolgokat. Nem. What do we control? I don't control my birth, where I was born, how I was born. I don't control my death, when I will be dead. Mit tartunk ellenőrzésünk alatt? Én nem tudtam meghatározni azt, hogy mikor szülessek, és azt sem, hogy mikor fogok meghalni. If I am controller, then first thing I would control is my death. I won't allow myself to die. Ha én lennék hatalmon, az első dolog, amit meghatároznék, az a halálom, hogy mikor akarok meghalni. So we must accept things as they come. We should fulfill our needs. We should try to reduce our desires and wants. Tehát el kell fogadnunk, amit történik velünk, és
meg kell próbálnunk lecsökkenteni a vágyainkat. And then there are, of course, many more things, like the technique of yoga. És nagyon sok dolog van még ezen kívül. It's designed to stabilize your mind. Ami a jóga technikái, hogy hogyan tudjuk megtanulni stabilizálni az elmét. So that you don't slip, your mind doesn't slip from all the time constantly. Like, if you put a lamp in the wind, it keeps flickering all the time. Hogy nem rohangál össze-vissza, nem lobog az értelmed, mint egy láng, hanem teljesen egy helyen marad. If there's no wind there, then it will stay. Hogyha nincs szél, akkor ez a gyertyaláng ez szépen egyenesen áll. So all these desires are like the wind, which keeps your mind all the time moving. Ez a sok vágy, ez az olyan, mint a szél, az, ami mozgásba tartja ezt a lángot. I think I have exceeded my time. I can speak longer on this issue, but my idea today was only to give you an idea of the human constitution, what we are. Azt hiszem, hogy túlléptem már az időmet, amit kaptam. Én sokkal többet nem is akartam, csak akartam adni egy elképzelést, egy alapot, hogy miből állunk, mi össze, mi az, ami mi vagyunk. Like this camera, he knows how to operate this camera. We should know how to operate our body. Mint ez a videokamera, ez a kezelője tudja, hogy hogyan kell kezelni ezt a kamerát, ugyanígy kell megtanulnunk a testünket használni. Or at least we should know what are the components of the body. Legalább azt kellene tudnunk, hogy miből áll össze a testünk. So this is an important first lesson towards understanding the self. Tehát ez egy fontosnak tekinthető alap lecke arról, hogyha az ént meg akarjuk érteni. So I think I would like to stop here. Maybe we'll have another occasion to talk on some other things. But I would request you if you have any questions, I'll be happy to answer. Akkor én most itt hagynám ezt az előadást. Talán egy következő alkalommal tudunk mélyebben menni bizonyos témákba. Most ezzel kapcsolatban viszont, hogyha lennének kérdések, akkor válaszolnék. And I would also like to know whether it was useful or it was a waste of time. És szeretnék egy kis visszacsatolást is, hogy ennek volt-e valami haszna, vagy pedig az idő elvesztegetéséből szólnak ez az eset.